És ez az egész óriási hangár, ami csurig van dolgokkal, ez mind arra van, hogy a kamerákat hülye helyekre lehessen tenni. Így van. Hogy hívják ezt még egyszer? A Robi találta ki azt a nevet meg, hogy Grand Track. Isten, erről nem volt szó! Mekkora értéket tehetek tönkre egyetlen rossz mozdulattal? 600 000 euró. Kreatív legyél, legózni tudjál, alázatos legyél a szakmával, a kollégáiddal. Ha te vagy Marlon Brando, aki éppen szerelmet vall egy tölgyfának, én pedig az operatőr, és akarok egy ilyen mozgást, akkor ezt csinálom? Így, ahogy tetszik mondani. Őrületesen jó játék, és ezért még fizetnek is. Foglalkozik egy grippes kameramozgatással, kameráknak a pontos elhelyezésével, a kamerák mögött dolgozó embereknek a biztonságáért is felelős. A kameramozgatás, azt valamilyen eszközzel csinálják, és a valamilyen eszköz mögött általában 99%-ban egy grippes áll. Kameragrip, krángrip, dolly grip. Hogy kezdtétek? Tehát mi volt az első ilyen épített valami, amivel pénzért tudtál dolgozni valami filmben? Volt egy nagyon jó barátom, aki kaszkadőr volt, és kiárt Németországban még a No-Truffot. No-Truff. Igen. Ez is sorozat? A tátort. A No-Truff az, amikor mész az úton és történik valami baleset, és azt újra forgatják, tudod, hogy élet túl azokat a helyzéket. És azokat csináltuk évekig, és kellett neki egy ember, aki tud vezetni. És oda kihívott, és akkor itt szép lassan tudtam vezetni, tudtam szerelni, tudtam essen, és itt szép lassan elkezdtem. De ekkoriban még mi volt a te foglalkozásod? Akkoriban felszolgáló. Török István, Gripman. Hogy valaki grippes legyen, egy jó grippes csapatba kell tudni bekerülni, mint tréni, és mint tréni ott végigcsinálni legalább egy-két filmet, és tanulni az eszközöket. Utána lehet sima grippes, company grip, a dolly grip, best boy, krán grip, fejtechnikus, tehát nagyon sok rétű, nagyon sok szálon tud elmenni a grippes, és nagyon tudja magát képezni. Maga a grippeseknek a csúcs az, aki már kigrip, ahhoz már azért sok év kell, meg sok szakmai tapasztalat. Autogripként kezdtem, autózások, autószerelésekkel. Szilipityú barátom, akit a felvételeken is látszik, tőle tanultam rengeteget. Egy idő után már úgymond közösen találtunk ki dolgokat, amivel lehetett előrébb és előrébb lépni, grippesként tudtam dolgozni. Évekig utána lettem best boy, dolly grip, K-grip. Ugyanúgy végigmentem én is mindenféle lépcsőn. Milyen filmeken dolgoztatok utoljára? És mik voltak a jelenetek? A Magyarországon forgó összes nagy filmben bent volt a cég. Amikor Dwayne Johnson ment a harci kocsival, az hol? Az mi? Quaddal volt húzva, azon a gólposzton fönt van a kamera, és akkor egyszerűen csak mi vagyunk a lovak a quaddal. De igazából mozgott? Abszolút. Dwayne Johnson rajta volt? Abszolút. Csak előtt egy quad volt? Abszolút. A Robert, mindennek az atya, és ő az, aki a Die Hardban például nagyon-nagyon sok kameramozgató cuccot csinált. De mit kellett új dolgot, amit a boltban nem kapsz meg, konkrétan a Die Hardhoz feltalálni? Itt azt hiszem a Nársnéknél maga Bruce Willis vezetett. Egy darut kell elképzelni az Unimog fülkéjének a tetején, egy ellensúlyjal a végén, ugye kompenzáltuk a kamera súlyát, és egy villanymotor, egy átételes hajtással, ezt 360 fokba forgatta az autó fülkéje körül. Csak ugye ez az autó haladt viszonylag gyorsan, a házak között szűk utcába kanyarodott be. Igazából? Igazából, igen. És
És tényleg Bruce Willis vezette? És tényleg Bruce Willis vezette. Tehát amit építeni kell, Robival összedugjuk a fejünket, és általában abból valami előbb-utóbb kisül. Úgy jöttek ide Amerikából, az ember gyermekéből, hogy 360-at kell látni, úgyhogy közben nem tudom hány percen keresztül megy a városba. Mindez egy autó belsejében játszódik. történik. Tehát ez egy nagyon komplikált snit. Nem egyszerű vágni? Ebbe ez a szépsége neki, hogy nincs vágás. Elkezdődött a verekedés az utcán, beugrottak az autóba, és ott benne volt ez a dogicam system, ami a kocsi tetején tudott így is menni, meg így is menni, és olyanokat csinált például a Robi, hogy két színészögöt látod, hogy van egy szélvédő, mert ott a tükör, meg a szél. És amikor szépen ment hátra, annak a szélvédőnek ki kellett nyílni, kiment teljesen visszalátni, annak vissza kellett csukodni, és ez menet közben többször a verekedések közben ezt meg kellett csinálni, és úgy, hogy közben az egész Zsiguli tetején volt a fülke, amit a Robi vezetett. Hogy hívják ezt még egyszer? A Robi találta ki azt a nevet neki, hogy Grand Track, hosszú fártokat lehet vele csinálni. Ez egy V8-as Cadillac motor, ezt azért választottuk, mert nagyon fontos, hogy első kerékhajtás legyen, ugye, mert hátra nem tudunk kivinni hajtást. Bocsi, milyen elsőkerekes Cadillac van? De ez a Deville, Seville és 400 lóerő vagy mennyi alapból, szóval fontos volt, hogy erős legyen, gyors legyen és hidraulikus kormányzása legyen. Ebből adódóan hidraulika vezetékeken tudjuk kormányozni abból a messze lévő szerkezetből az egész eszközt, amit bárhova tudok tenni, kocsi tetejére, előre, oldalra, hátulra, bárhova. Várj. Tehát itt van ez a ménkű nagy járóképes alváz, az a motor hajtja azokat a kerekeket, és azokat kormányozzátok, és Igen. az egésznek a kormányműve valójában ennek a tömlő füzérnek a végén ez. Igen, Így van. de a féktől elkezdve minden abban van, fék, gáz, tehát abból vezeted. A szentségit. Hogy áll rá az autó? Ez a két kerék, ez csak most szállítási szélességben van, mert nagyon fontos volt, hogy 2-10-en belül legyünk, hogyha külföldre kell vinni, kamionra, teherautóra, konténerbe be tudjuk helyezni. Ja, hogy a hátsó lábait, azokat ide kívülre Kifordítom, teszi. igen. Értem, és akkor itt ezt a nagy lugat, ezt pedig befedi ezzel a kis csapóajtóval. Azzal befedjük, igen. Rugózása van? Légrugó. Légrugó. És az elég? Maga olyan a rugó rendszere, olyanok a rugókarok, hogy fekvőrendőrön, ha átmegy rajta, észre se vetted, hogy átment. Hogyha megnézed, ide jössz, ez egy teljesen független kerékfelfüggesztés, Igen. és ebből van 4 hátul, tehát ez mint a hernyó, úgy átmegy rajta. Robert, ezt te tervezted, ezt az egész hóbelevancot itt. Hogy? Te mérnök vagy egy zseni? Lakatos. Jó vezetni amúgy? Borzasztóan rossz. Gondolj le egy nagy sebességű targoncát. De mekkora sebesség? Hát mondjuk 140, Ez 140? Ez Kényelmesen megy ennyi. ne. de úgy, hogy mondjuk magunk mellett még húzunk egy másik autót is, meg a traileren is. Első a biztonság. A régi Swift igazából egy mostoha gyerek, szerintem Esztergomban kicsit szégyellik is. Ugyanakkor azonban nekem van egy kis nosztalgiám, hiszen egy ugyanilyen Swiftje volt anyámnak. Már is megszólal az Úr hangja. Jó hangja van, szépen szól. Igen, ez a jellegzetes Swiftes dohogás. Na, veressük! Egy egyes. Tulajdonképpen be se kéne, hogy kössem magam. Ezekben már sokan nem tudják, hogyha egyszerre megnyomom a hátsó ablakmosót és az ablaktörlő gombját, akkor teljesen önvezető módban lesz. Megmutatom, mi történik, ha eltekerem a kormányt ennyit erre, aztán ennyit erre. 1, 2, 3, és még mindig semmi. Hát elengedett kormánnyal tulajdonképpen hátra is ülhetek, ha menet közben. Az volna a kedvem. Vezettem életemben nagy tankhajót, ami ennél fordulékonyabbnak érződött. Na jó, de menni megye. Hát ez csodálatos. Ez aztán az utazás, igaz? Úristen, erről nem volt szó! Használt piacon viszonylag olcsó lehet kapni állapot függvényében. Ha elhatározzuk, hogy nem félelmetes, hogy egy diszkrét
45 fokban van az egyenes a kormánykeréken, és végül is miért számítanának ezek az apróságok? Akkor tök jól megyünk. És nagyon eltekerjük a kormányt nagyon óvatosan, mert annyira sok tonna a rásegítés, hogyha az ember túlságosan ráfeszíti, akkor elgörbít mindent állítólag. Kapcsolok egy klímát. Na jó, azt hiszem most tartok, mint Luke Skywalker, hogy elkezdtem hinni, és mindjárt becsukom a szemem, és útjára engedem a protontorpedókat. És egy gyorsulás, és visszakapcsolok egyszer, és visszakapcsolok kétszer. Visszakapcsolok harmadszor, negyedszer is visszakapcsolok. Megkedveltem. Egyszerre tudok két kart lógatni, most jut eszembe. Ez a Jesus felszereltség. Azt kell mondanom, hogy a hollywoodi sztárok valójában sokkal bátrabbak, mint a szerep, amit eljátszanak. Mindent tud, amit egy modern autónak tudni kell. A legnagyobb tanulság talán mégis az, hogy bármerre is van az egyenes, a fontos az, hogy az ember a bukócsövezet kaszniban üljön, és az ő kezében legyen a kormány, ne pedig hátul kiszolgáltatva egy konszolt Suzuki Swiftben. Ti miért vágtatok ebbe bele? Tehát ez, hogyha valaki elmeséli, hogy egy ilyet készíteni egy ilyen 2 méter 10-szer, mennyi ez? 7 méter? 7 méter 40. 7 méter 40-es borzalmat bele egy Cadillac V8-ra, és az egészet egy szabadon mozgatható fülkéből máshonnan vezetni, kihajtható hátsó futóművel, hogy egyszerűen csak úgy hangzik, mint amikor valaki drogozott. Tehát, hogy ez egy jópofa ötlet, de hogy igazából józan állapotában senki nem állna neki, hanem csak így áll egy internet, hogy hát ez jó móka volt, és akkor most valami értelmes. Szerintem azért vágtunk bele, mert azt hittük, hogy ez egyszerűbb lesz. Igen. Tehát ennek az építése úgy kezdődött ebbe a 3 hónapban, hogy egy hétet dolgoztunk, utána 2-t visszaestünk. A grippes csapatnak a főnöke az operatőr, a DOP, tehát a Director of Photography, a kigrippek. Az amerikai rendszerben például ő nem áll be a dolly mögé, hanem az egész stáb a hozzátartozó grippeseket és mindenkit irányít, az operatőr megrendeléseit szem előtt tartva, vele konstruktívan együtt dolgozik, együtt megbeszélik, hogy ezt a felvételt hogy szeretnék, mint szeretnék. Operatőre válogatja, van, aki megmondja, hogy hova szeretné, mit, és nagyon céltudatosan, hogy mivel legyen megcsinálva. Van olyan operatőr, aki meg azt mondja, hogy ide szeretnék egy kamerát kérni, és csináld meg úgy, hogy te jónak látod természetesen, ez már megint kell egy olyan respekt az operatőr részéről, hogy tudja, amit kér, ezt meg fogod tudni csinálni. Nem effektív a keygrip, hanem maga a csapat fogja tudni megcsinálni. Mi ez? Ez egy teleszkópos krán, 62 fites. Milyen filmben mit csinálnak ezzel? Hát a kisebb fártokat tudják kiváltani, hogy a sín ne látszódjon. Ez egészen a 3 métertől egészen a 20 méter, vagy akár a 30 méter hosszú ilyen fártokat. Mert ez így mozog, mert a fárt az a mozgás. Igen. És a végén felemelkedik? Tudod, ablakon bemenni, kijönni, kiugrásokat, Die Hardba sokat használtunk. De mi volt a jelenet konkrétan, azt meséld, de mi Hát történt amikor a jelenet? főszereplő ugrik kifelé az épületből, és ott azzal jöttünk végig előtte kránnal, és akkor ő kiugrott a szivacsra, mi meg mentünk tovább, és akkor adtak egy nagy totál. Hány fős kezelő személyzete van? Alapból ez 2-vel dolgozik, 2 krántechnikussal, és van maga hozzá egy fejtechnikus és a kameraoperatőr. Mekkora értéket tehetek tönkre egyetlen rossz mozdulattal? Egy olyan 600 000 euró. Nem tudok euróba számolni, ez hány forint? 200. Millió? Igen. De az csak a krán. Ez valami hányas objektív? 24-2-90-es varió. Ezzel tudod kinyomni a kalombot, tehát magyarán a 2 hidraulikát, elkezded az up gombot nyomni, megy. Egy 9. emeletről ki tudnék vele menteni valakit? Hát ilyen 18 méter, 20 méterre tudsz benézni, maximum az 7. 7. De és hogyha 7. emeletről valaki ráugrik, azt le tudom ereszteni? Akkor az mint a gyerekkorunkban mérlekint, egy ujjal rányulok, és nem bírod visszafogni. Általában actionben az van, hogy azt mondja valaki, hogy gyors felmozgás kell, akkor innét valaki finoman megindítja a mozgást, hogy neked könnyebb legyen.
Ó! A dupla vét nyomjam? Igen. Ez itt lassúnak tűnik, tudod a súlyszekrény, Ez de nekem nem tűnik lassúnak. elő gyors. Itt már azért van magasság rendesen. Tehát itt azért, hogyha belekap egy szél, tehát ezt előtt is figyelni kell. A forgatást is kézzel? Abszolút. Abszolút, te vagy. Most Igen. én vagyok. Igen. Te meg a szél. Hol fordul ez, várjál? Lent egészen a alul elfordul. forgózsámban. Jó. Te csinálsz mindent. Vissza. Ó, így most a könnyű? Jaj! Megbolondult! Ott valaki kukucskál. Jaj, gyorsan! Megvan. Ki az ott? Ezzel jobbra? Nem, ezzel jobbra? És most jön be a kránnal is egybe. Azt most úgy követem, mint egy istenség. És ez az egész óriási hangár, ami csurig van dolgokkal, ez mind arra van, hogy a kamerákat hülye helyekre lehessen tenni. Így van. Ezek itt gondolom kevésbé érdekes dolgok. Azok pont autós üldözéshez valós, pont kamera kiszereléses történetek vannak benne. Kis csőbilincsek, úgymond. Tehát ezek a pici csőbilincsek, amivel a kamerát szerelik ki mindenféle játszóautóra, nem játszóautóra. Ez a kis tornyos kuli, ez micsoda? Ez kérlek szépen egy szekcionált krán, szekciókból lehet összeépíteni. Ezekből a tagokból tudsz összeépíteni egy olyan kránt, ami 11 méterre föl tudja vinni a kamerát. Vagy ha fölülőssel, tehát operatőr akar rá fölülni, akkor ilyen 7 méter magasra föl tud vele menni. Van ott, amelyik 16 méterre megy, 10 méterre, az a másik szürke, meg ugyanez a tesója, csak ez egy újabb típus. És itt ez a Macan. Mi kezdődött, hogy vettetek mondjuk Amerikából egy kicsit törött Macant? Úgy, ahogy tetszik mondani, egy enyhén törött Macant vettünk, el lett véve kintre a magyar importőrhöz. Ott megcsinálták, összerakták, hát volt benne 1200 km vagy valami ilyesmi volt az autóba, és utána meg elkezdtük a belsejét teljesen szétfaricsálni, megerősíteni a tetőt. Az élességet is nekem kéne állítanom? Nem, azt Nem, az élesség. hátul a csomagtartóba. És mi a szituáció? Csinálok olyat, hogy felemelkedek, és akkor svenkelj le, hogy Ez a normális személyzet? Egy ilyen... Igen. Tehát 1, 2, 3, 4, 5. Miért kell valakinek a csomagtartóban ülni? Ő húzza az élességet. most nem Ja. olyan húzódik az élesség. Ja, tehát egy külön ember húzna az élességet. Igen. Ilyen felvételeknél a rendező nem is ül bent. Ő vagy itt ül elől, ahol a Dani alszik. Most ez így tök jó, nem? Mert itt Gyere, aranymetszésbe Nem, beraktuk. igen, aranymetsz. Gabi, gyere le! Akkor megyek le. Ezt svenkelj fel, ahogy megyek le. Ó, jaj, de szép! Jaj. Most teljesen lent vagyok, és most megyek fel. Yeah. Ez lesz a teteje. Őrületesen jó játék. És ezért még fizetnek is. És meg vagyunk árnyékba. És megjött Pufi. Most lemegyek meg. Ja, hogy az árnyék miatt is el kell próbálni, meg nem mindegy a napszak. Igen. Hogy ilyen gyenge Cayenne dolgozol. Ez Macan, ez is egy előírás, mert hogy ahol beül, ahol Amerikában a csávó, ez ilyen minirásárárban, ugyanaz Magyarországon, Ukrajnában, Norvégiában, bárhol. Az egy rendesen nagy presztízsű termék, az már dolgozott Így van, totálkárforgatáson. ez volt És Cobrát és AMG GTC-t rögzített. I kinda wish that I
Az, hogy világsztárokat tudtam dolgozni, az nagyon nagy dolog, de nem biztos, hogy az a legkellemesebb élmény. Az, hogy egy csapattal tudok együtt dolgozni, az nekem például sokkal fontosabb, hogy egy csapatnak lehetek a vezetője, mint egy világsztárral dolgozok. És nagyon hangulatba telt általában a forgatások nagy része. Onnan nekem a legfontosabb mindig a csapat volt, hogy az jó legyen, jól érezzük magunkat. Azon kívül, hogy nem lépcső, ez micsoda? Ezek a kameramozgató eszközök. Ezek, amiket itt látsz, ez a 3 pont amerikai eszköz, sima dobfék van benne, és ezzel tudsz váltani, mert most, ha megnézed, randiba megy, tehát kis körbe tudsz vele játszikázni. Te vagy Marlon Brando, aki éppen szerelmet vall egy tölgyfának, én pedig az operatőr, és akarok egy ilyen mozgást, akkor ezt csinálom. Így, ahogy tetszik mondani. És aki ezt csinálja, Az a dolly grip. Dolly grip. Az ember neve a dolly grip? Igen. Mivel ez egy dolly, és mi vagyunk a grippesek, dolly grip. Csinálj valami szép mozgást, hogy fölvegyem a stábot. Krémesen? Igen. Akkor krémesen indulok. Vágás és ennyi? Ezt is, azt is, és több társát nagyon kemény USA dollárért tudod bérelni. Bérelni, tehát nem lehetsz a tulajdonos soha? Nem. És ti nem tudtok ilyet csinálni? Ez az az eszköz, ami nem hiszem, hogy elfogadnák az amerikaiak, hogyha csinálnál egy másikat. Hát most tudtok építeni egy makára egy ilyen mozgatós izét, egy ilyen bonyit, és egy ilyen kis összkerekes Molnár kocsit, meg nem? Miért legyen valaki grippes? Hát már nagyon közel van a sethez, bent van a setben, nagyon érdekes dolgokat lát, nagyon érdekesek a kameramozgatók, amik most már jelenleg a 21. században vannak, ezek a teleszkópos kránok, Russian armok, stabilizált fejek, vagy a mögöttem lévő robot is például, az is egy olyan dolog, hogy amit bent a setbe használsz, és tudsz vele dolgozni, részes se tudsz lenni a felvételnek. Nem szalagmeló, tehát minden nap más és más. Ami a neheze az, hogy nagyon rapszódikus a munkaidő, 10-12 óra, 14 óra, 15 óra, akár ebben van az vidékre leutazás, felutazás, lehet pénzt keresni, de meg kell érte dolgozni. Nem az, hogy bemegyek, leülök, és ott 12 órát elszotyizok, és hazamegyek. Tehát ezt előbb-utóbb a szakma fogja magából kilökni az ilyen embereket. Mostanában, hogyha az ember lát egy nagy költségvetésű hollywoodi filmet, akkor az szokott lenni, hogy a filmek legnagyobb részét rajzolják számítógépek, meg emberek, nektek több vagy kevesebb munkátok van. Tehát ez kiváltja azt, hogy ténylegesen szívni kell ilyen kamerával, meg járművekkel, meg mozgatással, vagy csak átalakul? Operatőr, stúdió, rendező függő, van, aki szereti, hogy állandóan rajzolják, valaki meg azt szereti, hogy megcsinálja az egészet realbe. Ezt soha nem értettem, hogy kimész töködő reptérre, óriási nagy stáb, tréler, fölakasztva a kamerautó mögé, fölállva a játszóautó, színészeket beütetve, körbezöldezzük és húzkáljuk a töködő reptéren a csak zöldet látó kamerát. Ebből most az megvan, hogy édesanyám nem értett egy szót se, és én is csak eljátszom, hogy ne legyen annyira feltűnő, mit húzkáltok a zöldet. De most akarnánk egy ilyet, itt most mennyi idő alatt tudnád előállítani nekünk, hogy ülhessünk egy autóban, körbe legyünk zöldezve, vagyis bármi lehessen utólag körénk rakva, és ott elkezdhessünk bénázni, mint színészek. Ez fél óra maximum ezt meg lehet csinálni, de ez mindig úgy működik, hogy ez nem egy személy, hanem ez mindig egy csapat. Azt szeretnénk csinálni, hogy ebben a száguldozásra maximálisan alkalmas autóban helyváltoztatás nélkül száguldozunk. Egy ilyenhez is föl kell rakni a trélerre, vagy ezt csinálhattuk volna úgy is, hogy csak itt állunk a beteg? Csináltuk volna abszolút, hogy itt állunk. Tavaly is csináltunk olyan filmet, aminek itt Tökölön vettük föl zöld háttér előtt a londoni üldözését. Tessék! Gyorsan, kolléga, nyomunkban vannak! Nem, soha nem érhetnek utol! Jaj, bereteszelt az öv! Az enyém is! Már rászkodik az autó, pedig még el se indultunk! Balra! Ez most jobbra! Most gyorsítsunk egy nagyot, 3-ra, 1, 2, 3! Fék! Uramisten, szerintem fel fogunk itt szállni! Nagyon durva, kapcsolhatom a 2-es gyorsító fokozatot? De óvatosan! Akkor ugrás a holdra! Hölgyeim és uraim, anyám autója. Ez pedig itt a becsületes Nepper birodalma.
Hello! Elhoztam a közös szerelmünket. Jaj! Elnézést csak. Én, mint jó gyermek, szívesen segítenék az eladásában, ugyanakkor nem kívánok benne részt venni. Tudod, szakmújulod. Mit engedsz a feléből, testvér?